Szeretettel köszöntelek itt ebben a videósorozatban újra, amiben azt járjuk körbe, hogy a nézőpontunk megváltoztatásával, a fix nézőpontjainak a megváltoztatásával vajon tudunk-e valóságunkon formálni, és tudjuk-e valóságunkat megváltoztatni. Beszéljünk egy kicsit az ítélkezésről, beszéljünk egy kicsit a fix nézőpontokról, az, hogy mit művelnek ezek a valóságunkkal, mégpedig egy kicsit így energetikailag szeretném így megnézni ezt a dolgot. Amikor azt mondjuk, hogy van valamiről egy fix nézőpontunk, amikor van egy ilyen hatalmas nagy energetikai pont a mondat végén, amikor talán ezt a példát hoztam, akkor az olyan, minthogyha abba a pontba így beleszűkülnénk, mint hogyha így belebetonozódnánk abba a pontba, és nem tudnánk onnan kimozdulni. Eldöntöttük azt, hogy az úgy van, és nem tudunk túlérzékelni azon a ponton, így beleszűkülünk, így beleszilárdulunk abba a pontba. Ítélkezésnek nagyon-nagyon sok formája létezik, és ez egy nagyon vicces dolog, hogy ha megkérdezünk valakit, hogy szoktál-e ítélkezni, és azt mondja, hogy fú, de rengeteget, fú, nagyon sokat szoktam, csúnyát gondolok erről, arról, amarról, akkor ez egy nagyon nagy kérdés, hogy valójában ítélkezik-e az illető, vagy pedig arról van szó, hogy igazából csomó mindentől lehet szó, amikor valakinek negatív gondolatok vannak a fejében. Lehet szó arról, hogy elhitt valamit, ami egy ítélet, és lehet szó arról, hogy éber különböző energiákra, éber például valakinek a saját magáról alkotott ítéleteire, szóval számtalan variáció létezik, ezért nagyon-nagyon érdemes kérdésként létezni, kérdésben lenni, és felfedezni azt, hogy vajon meddig terjed az energetikai éberségünk, mennyi minden van, amit mint hogyha kis csápokkal, információként, amit így veszünk, és azt gondoljuk, hogy az mind-mind hozzánk tartozik, úgyhogy ezek nagyon-nagyon hasznos dolgok, hasznos kérdéseket feltenni ezzel kapcsolatban. De azt mindenképpen meg kell említeni, hogy amikor valaki valami csúnyát gondol egy másik emberről, az vagy egy ítélkezés, vagy nem egy ítélkezés. Először is mit nevezünk ítéletnek? Ítéletnek nevezzük, amikor fixen, kontextus nélkül eldöntjük valamiről, hogy az jó, vagy rossz, vagy helyes, vagy helytelen, betonozzuk magunkat abba a nézőpontba, és egy kis túlzással élve, amikor van egy olyan helyzet, amikor túl kellene látni azon a nézőponton, vagy amikor a saját kontextusában kéne nézni egy helyzetet, akkor nem tudunk túl választani rajta. Kicsit extrém példa, de ha mondjuk megkérdezlek benneteket arról, hogy mondjuk egy nagyon lehangolt, nagyon szomorú, gondolataiban mélyedt, depressziós emberrel üvöltenétek-e, vagy megrángatnátok-e a karját, akkor lehet, hogy nagyon sokan azt mondanátok, hogy jaj, dehogy, hát most minek bántsam, még én is van annak elég baja. De ha azt mondom, belehelyezem ezt a szituációt egy kontextusba, és azt mondom, hogy ez a nagyon depressziós, és nagyon gondolataiba mélyedt ember éppen megy az utcán, és annyira el van merülve a saját gondolataiban, hogy most készül a busz elé lépni, mert egyszerűen nem veszi észre, hogy éppen a halálba sétál, mert annyira el van mélyülve a szomorúságában, akkor megváltoztatjuk ezt, és azt mondjuk, hogy ja, hát persze, akkor megrángatnám, akkor elrántanám a busz elől, és akkor persze üvöltenék vele. Persze ez egy olyan dolog, amikor egy ilyen extrém helyzet van, itt könnyű belátni, hogy ilyenkor persze felülírjuk azt, amit eldöntöttünk, de egyébként nem is annyira nagy a túlzás, mert előfordul az, hogy van valami, amit nagyon-nagyon megtanultunk, hogy ez valami, hogy mi a helyes viselkedés, hogy hogyan kell jónak lenni, vagy mi a helytelen viselkedés, hogy hogyan nem viselkedünk jól, és ezt így kontextusából kiragadva, általánosságban véve, fixen beleragadunk a nézőpontba, és vannak olyan helyzetek az életünkben, amikor nem működik az, amikor úgy tudnánk valami változást generálni, hogy mást választunk, és nem pedig azt, amit mondjuk helyesnek vagy jónak gondolunk. Tehát egy másik példa, bár nem túl szívderítő, hogy mondjuk inkább azt tanítanád meg a gyermekednek, hogy a felnőttet minden körülmények között tisztelje, és soha ne feleseljen, és soha ne ellenkezzen egy felnőttel, vagy pedig inkább azt tanítanám meg a gyermekeinknek, hogy legyenek éberek,
És hogyha akár egy felnőtt olyasmit akar velük csinálni, amit ők nem akarnak, akkor azt ismerjék fel, akár üvöltsenek a felnőttel, és fussanak az ellenkező irányba. Ugye? Tehát elmondani, tehát ha nagyon-nagyon jól megtanultunk bizonyos szabályokat, akkor lehet, hogy vannak olyan helyzetek az életünkben, amikor nem írjuk felül, mert még mindig ragaszkodunk ahhoz, hogy mi a jó, meg mi a helyes, meg hogy hogyan kellene csinálni, és akár nem is vesszük észre azt, hogy van itt egy nézőpontunk. Szóval az egyik kihívás, amikor azt mondjuk, hogy nézőpont változtatás, az az, hogy az ember felismeri, hogy vannak-e nézőpontjai. Visszatérve az első kérdésemre, hogy vajon ki szokott ítélkezni, általában az, aki ítélkezik, az nem tudja megfogalmazni azt, hogy ítélkezik, mert ő szimplán azt gondolja, hogy igaza van. Ő szimplán azt gondolja, hogy az, amit ő gondol, az úgy van, és föl sem fogja azt, hogy neki van ott egy nézőpontja. Na most minket ugye nem mások érdekelnek, hanem saját magunk érdekel bennünket. Nagyon-nagyon sok olyan dolog van, amiről szimplán azt gondoljuk, hogy igazunk van benne, és ezek azok a dolgok, amiket igazán érdemes felfedezni, és igazán érdemes kérdéseket föltenni magunknak azzal kapcsolatban, hogy vajon ez a valóság, a megkérdőjelezhetetlen valóság, vagy pedig van itt valami, ami a nézőpontunk, amit soha eszünkbe sem jut egy másik szögből megnézni, soha eszünkbe sem jut, hogy megkérdőjelezzük. Nekem van néhány kedvenc kérdésem, hogy a tanfolyamaimon szoktam föltenni, hogy kipiszkáljuk az emberekből az ítéleteket. Először is van az az embertípus, aki nagyon törekszik arra, hogy jól viselkedjen, nagyon törekszik arra, hogy jó ember legyen, és ezzel félreértés ne essék, nincsen semmi baj valahol. Nagyon sokan vagyunk, akik törekszünk erre, de ez úgy válik korlátozássá, hogy nem merjük felismerni az ítéleteinket, vagy nem merjük felvállalni az ítéleteinket akár saját magunk előtt is, azért, mert hogy nem szeretnénk megbántani másokat, azt gondoljuk, hogy ha valami negatívat gondolunk valakiről, akkor az mindenképpen ítélkezés. Holott bizony-bizony előfordul, hogy ha valakiről pozitívat gondolunk, mondjuk miközben negatív szándéka van, akkor az az ítélkezés a pozitív ítélet. Hogyha azt gondolom, hogy te vagy számomra a tökéletes, azt gondolom, hogy nálad jobbat soha nem találnék, az lehet egy pozitív ítélet, miközben lehetséges, hogy bántalmazol engem, lehetséges, hogy nem bánsz jól velem, lehet, hogy nem vagy kedves velem, de nekem van egy pozitív ítéletem, mondjuk az, hogy te vagy nekem a legjobb, vagy a legjobb elérhető, vagy hogy tökéletes vagy, és nem látom azt, hogy mik azok a helyzetek, amiben nem vagy tökéletes, vagy hogy mik azok a helyzetek, amik nem működnek nekem. Szóval, hogy valaki minél inkább szeretne valamit jól csinálni, akár ezt az életet, akár azt, hogy jó ember legyen, annál inkább van egy trükkje annak, hogy néha kicsit ki kell piszkálni magunkból azt, hogy mi is a nézőpontom, mi is az ítélkezésem. Én például megmondom őszintén, hogy éveken keresztül azt gondoltam, hogy nem ítélkezem, mert én soha nem mondtam senkire semmit. Azokat nem számoltam, azokat a dolgokat, amik feszültséget okoztak, amitől elakadt a lélegzetem, ami gyomorgörcsöt okozott, amitől felfordult a gyomrom. Ha nem mondtam ki, akkor úgy gondoltam, hogy az nem számít ítélkezésnek. Most a mi szempontunkból, ha nem tudunk, tehát hogyha azt nézzük, hogy hogyan tudnánk egy másfajta életet létrehozni, egy másfajta valóságot létrehozni, akkor azok az ítéletek is számítanak, amiket nem mondunk ki. Tehát minden, amiről eldöntöttem, hogy helyes, vagy helytelen, vagy jó, vagy rossz. És bizony-bizony, az, ami pozitív ítélet, az sokszor sokkal jobban tud korlátozni, mint az, ami negatív. Mert ami negatív, ha látom valakiben, hogy valaki észreveszek valami negatív dolgot, és nem tetszik, és akár kifejezem, vagy kimondom, azok legalább olyan dolgok, amitől hajlandó vagyok megszabadulni, de az, amiről eldöntöttem, hogy jó, az, amiről eldöntöttem, hogy helyes, az, amiről eldöntöttem, hogy annak úgy kell lennie, vagy az, amiről elmondtam másoknak, hogy bizony-bizony az a helyes, és úgy kell cselekedni, és úgy kell lennie, amit én adtam el másoknak nézőpontokat helyesként és jóként, az bizony már egy nehezebb téma, pontosan azért, mert hogy ha már eldöntöttük, hogy jó, akkor sokkal inkább ragaszkodunk hozzá. Vannak olyan korlátozások, amiről eldöntöttük, hogy helyes vagy jó. Tehát van olyan, aki valahol az életének egy pontján eldöntötte azt, hogy
helyes dolog mondjuk ha nem fogad el pénzt a munkájáért, vagy hogy helytelen lenne az, ha elfogadna pénzt a munkájáért, vagy ha több pénzt fogadna el a munkájáért, és nem veszi észre, hogy már megélni sem tud, nem veszi észre, hogy nem működik az élete, mert hogy ezt a helyes helytelen nézőpontot ugye ezt minden áron fenntartja, és nem veszi észre, hogy ez egy nem működő nézőpont, és nem kedves saját magával, de tovább megyek, lehetséges az, hogy nem kedves esetleg másokkal sem, de ez egy teljesen más téma, és ez egy teljesen máshová visz bennünket, úgyhogy maradjunk az eredeti témánknál, helyes, helytelen, jó, rossz és ítélkezés, és hogy hogyan fedezzük fel a nézőpontjainkat. Most, ha van egy olyan helyzet, amin rengeteget dolgozol, de olyan, mintha nem lenne hozzá meg a kulcsod, akkor például felteted azt a kérdést, hogy mi az, amiről eldöntöttem, hogy helyes, vagy helytelen, vagy jó, vagy rossz ezzel kapcsolatban, amihez ragaszkodok, és amiről nem akarok lemondani. Mi az, amiben igazam van ebben a helyzetben? Ez egy másik dolog lehet. Mi az, amiben nekem van igazam? Mi az, amiben valaki, aki még érintett, téved? Ez például egy következő kérdés lehet. És ezekkel a kérdésekkel én mindenkinek mindig javaslom az írást. Soha nem mondom senkinek, hogy írjon. A programjaimon mindig azt mondom, hogy van lehetőség leírni, adok házi feladatokat, de soha nem várom, hogy bárki megcsinálja. Én általában leszoktam írni. És azok, akik leírják a nézőpontjaikat, azt tapasztalják, és arról számoltak be, hogy addig, amíg csak a fejükben csinálták, addig nem volt az igazi, mert egyszerűen olyan gyorsan átsuhannak a gondolatok, hogy valahogy az embernek nincs lehetősége valójában igazából szembenézni velük, és akkor, amikor ott látták leírva papíron, feketén-fehéren, akkor ez egy egészen más élményt adott nekik, és egészen más, hogyan tudtak ránézni ezekre a gondolatokra. Az, hogy mihez kezdhetsz ezekkel a gondolatokkal, milyen eszközeid lehetnek a nézőpontjaid megváltoztatására, az majd egy másik videónak a témája lehet. És még egyszer mondom, nem kell minden egyes, talán nem még egyszer mondom, hogy most mondom először, csak annyi helyen beszélek, annyira sokat, hogy nem kell minden nézőpontot egyébként az egész életedben örökösen beazonosítani. Igazából ebben lehet egy rutint szerezni, hogy hogyan lehet a nézőpontok feszültségéből, a nézőpont nélküliségnek az ellazultságába jutni. Nem kell minden nézőpontot beazonosítani, még egyszer viszont nagyon hasznos tud lenni, hogyha gyakorlod ezt, hogy megtapasztalod azt, hogy mondjuk egy nézőpontnak mondjuk így, hogy kioldódásával milyen változást tudsz létrehozni az életedben, hogyha ezt így gyakorlod, megtapasztalod, nézegeted, az nagyon hasznos tud lenni. Ugyanakkor a nézőpontjainak a nagy része az nem feltétlenül ugrik be, nem feltétlenül tudjuk pontosan, hogy mi, és mindenképpen szeretnék megemlíteni itt egy olyan eszközt, ami viszont ahhoz is hasznos lehet, hogy ne gondolkodj a korlátozásaidon, ne gondolkodj azon, hogy milyen nézőpontjaid vannak, hanem egyszerűen add meg magad egy folyamatnak, ahol ezeket el tudod engedni, és ez nem más, mint az én egyik kedvenc testkezelésem, az Access Bars kezelés, úgyhogy hogyha még az útnak az elején jártok, inkább úgy mondom, és ismerkedtek az Access Consciousness-szel, akkor mindenképpen azt mondom, hogy ha a szóbeli eszközöket, mint amiket itt is megbeszélünk, hogyha szeretnétek tényleg felturbózni, és szeretnétek egy szuper könnyed módot arra, hogy hogyan lehet így lelazulni, és hogyan lehet a stresszes gondolatoktól mondjuk így, hogy megválni, akkor mindenképpen ajánlom az Access Bars kezelést, mert ez egy fantasztikus módja ennek, és ez ráadásul kifejezetten egy olyan módszer, hogy le kell csak hozzáfeküdni, és nem kell hozzá semmiféle gondolkodás, és nem kell semmiféle nézőpontokat beazonosítani hozzá. Ugyanakkor a kettőt lehet egyszerre csinálni. Lehet azt csinálni, hogy élsz a Bars kezelésekkel, és lehet azt csinálni, hogy közben felfedezed azt, hogy milyen módokon tudod megváltoztatni a nézőpontjaidat, akár egy kognitív módon, vagy pedig hogyan tudod másfajta eszközökkel energetikailag átváltoztatni ezeket. De hát ez majd egy másik videónak a témája lesz, úgyhogy bármi, amiben
el vagy akadva, tedd fel a kérdést, hogy mi az, amiben itt nekem igazam van, mi az, amit tényként könyvelek el, mi az, miről itt eldöntöttem, hogy helyes, helytelen, vagy jó, vagy rossz. És hogyha ezeket felsorolod, akkor ott látni fogod nagyjából, hogy mik azok a nézőpontok, amik mentén éled az életedet, mik azok a dolgok, amiket védelmezel, mik azok a dolgok, amik ellen védekezel, és onnantól kezdve kapsz egy nagyobb tisztánlátást, hogy mik azok a dolgok, amiken érdemes kipróbálni az eszközöket. Elsősorban, bocsánat, majdnem tüsszentettem, az érdekes nézőpont eszközt, amiről szintén van itt egy videó, úgyhogy ajánlom, hogy azt nézzétek meg, és használjátok az ott található információkat. Sziasztok!